Szal, bazd. Még lehet jó. Megjött. Ja. Műszakban nyomjátok csak? Igen. Mi? Menjünk itt. Hogy sugárnak? Elsőre. 21-re 10. Bekavartak neki neked. Műszakban jó van. 30. Bátor vagy Csabi. Nem tudod, hogy kirúgna? De. Nem. Kicsit csak. Pistére jönne, mit csinálnál? Fejbe rúgnád. Mit csinálnál? Köszönnék. Köszönjél neki. Dávid, te? Hogy állsz vele? Engem adjál békén. Nem mi az, hogy műszakban zsugálsz? Én nem kártyálok. Az ilyet meg mellényét kirúgták. Telefon. Feltetted, nem? Feltegyem majd netre. Fel, hát jövök. Fel kell tenni YouTube-ra. Istenek át kell linkel. Gyűr a Facebookot. Hát 20-ra 20. A csígyem milyen kártyát. Most ez mit jelent? Az, hogy jelentettem, hogy a nyerték. Ennyi. Két fékóra bedobta az ördög alulra, mondom, mit csinálj. Munkahelyen sugár. Te Balázs a főnek abba csökkomerába, jó gyerek. Nem, de majd belepogsz, majd Pisti megnézi. Majd a nagy izén belefőz. Neked nem hisz, öcsém, nekünk hisz. Műszakban zsugálsz? Hát ott mi van abban? Hát azt Mi nektek van is itt abban, meg az ilyet meg egy mellényét kirúgta. Cég meg nyugodtan zsugálhatok műszakban. Kötelező. A mellényt ez kötelező. És a zsugázás is kötelező műszakban? Pénzre? Becska azt mondta, hogy lehet játszani egy-két partist. Egy-két, jó van. Jó van, de akkor nem szóltam. Na még egyet. Dávid, te? Ezzel hogy vagy? Mi? Jó, elég, He. vagy mi van? Markus Piros. Az micsoda? Micsoda? Komolyan mondod? Belevittek hülyeségbe? Megfenyegettek, hanem azt, hogy megvert. Erre nem veszem meg valamit. Konyak mindenkit megfenyegetett. Ha nem játszunk, megöl minket. Meghívom, jó? Hívd meg vagy dobd el. Nem lophatok ilyen nagy papírt. A másikba hívom, mert nem